Will Viktor Orban stay in power? We are working on a change. Yeah. Will he allow that, the change, or? It is harder and harder. And this is what I really want to underline also for a global audience. Please. That the slippery slope is real. It is much easier to destroy a democracy than to build it back. The farther away we get from a stable and democratic country, the more difficult it is to revert back. But we are not giving up in Hungary. We are fighting. And I think we also have to show to the world that we are not only the first to unleash this populist virus on Earth, but we have to be also the ones who are responsible for stopping that. Gondolom, hogy pont itt lenne az ideje egy ilyen konfliktus kapcsán annak, hogy felmérjük azt, hogy az itt élő és különösen a magyar országgyűlésben és a magyar kormányban hány olyan zsidó származású ember van, aki bizonyos nemzetbiztonsági kockázatot jelent Magyarország számára. Képviselő, tudom, hogy adósai egy ilyen felmérésre. A far-right Hungarian MP has sparked protests after calling for Jews to be registered as threats to national security. Tehát ez az Izrael, és ennek az Izraelnek minden egyes állampolgára, meggyőződésem szerint, járjon bárhol a világon, nem csak Magyarországon, óvó, tehát már ránézésre és messziről, és anélkül tudnám, hogy kiről van szó, meggyőződésem szerint nemzetbiztonsági kockázat. Izrael állam és Izrael államnak minden egyes állampolgára, meggyőződésem szerint legyen bárhol is a világon, Alaszkától, Tűzföldön át, Új-Zélandig bezárólag nemzetbiztonsági kockázatot jelent. Minden egyes izraeli állampolgár, járjon is bárhol a világban, az nemzetbiztonsági kockázatot jelent. Tegyük fel itt magunk között egy ilyen szűk körben azt a kérdést, hogy ugye, van-e itt közöttünk holokausztul élő? Nem tudom, hogy van-e esetleg mácsosorokas? Nincs. Tehát akkor az az üzenete, ha nincs, mert ezek a szerencsés emberek lennének, tehát ugye a lázári dialektikában a holokauszt túlélők a szerencsés első csoportba tartoznak. A második csoportba, akkor ezek szerint mindannyian ebben a csoportba tartozunk, a bűnös magyarok táborát gyarapítjuk. Katalin Cseh is the leader of the Momentum Movement, which is not a revamped cable company, but rather a youth party in Markizoy's coalition, which also includes leftists and even a party that has neo-Nazis in it. Used to have neo-Nazis in it. The party used to have neo-Nazis. They're no longer neo-Nazis. No. Tetés sorozatot indítottak a hódmezővásárhelyi romák a vasárnapi tüntetés előzménye Z. Kárpát Dániel náci karrendítéses videója, amely kapcsán nyílt levélben kérték Márki-Zay Pétert, hogy léptesse vissza jelöltjét a közös lista 9. helyéről. Ez azonban nem történt meg, így több mint 100-an tüntettek ma a Jobbik alelnöke, a baloldal miniszterelnök jelöltje ellen. Z. Kárpát Dániel náci karrendítéséről mit gondol? Nem gondolom azt, hogy nekem illetékességem lenne ebben nyilatkozni. Egy szövetségesről beszélek. A Jobbik kiadott erről egy közlemény. A liberálisokat, a kommunistákat, a konzervatívokat és a fasisztákat, ezt mi a szövetségben külön-külön képviseljük. Gerinces emberként mindenki megtarthatja a saját világnézetét, a saját álláspontját. This is what I really want to underline also for a global audience. Please. That the slippery slope is real.